Sziasztok! Azt már egy korábbi videóban mutattam, ahogy ebből a használtan vásárolt hűtőszekrényből készítettem egy erjesztő kabint. Van benne egy terrárium fűtőszál, meg hát ugye a hűtést maga a hűtőszekrény végzés, ide az oldalára felszerelt Kegland Wrapped Temperature Controller külön tudja vezérelni a beállított hőmérsékletnek megfelelően a hűtést és a fűtést, így a bármilyen külső hőmérséklet esetén folyamatosan képes tartani a beállított hőmérsékletet. Erről részletesen abban a videóban itt meg tudod nézni, ha még nem láttad. Azonban az ember nem erjeszt folyamatosan, én legalábbis nem, és így egy csomó olyan idő van, amikor ez a hűtő kihasználatlanul állna, ezért már korábban úgy döntöttem, hogy átalakítom olyanra, hogy kegerátorként is lehessen használni. Hát az micsoda? Az egy olyan hűtőszekrény, ami nem csak a kész söröket tartalmazó kegek tárolására alkalmas, hanem abból közvetlenül csapolni is lehet. Azt a megoldást már korábban elkészítettem, hogy ilyen kis műanyag csappal, ezt mutatom, ilyen kis műanyag csappal lehessen közvetlenül a kegből csapolni. Itt van lent a földön a szén-dioxid tartály, majd azt is megmutatom. És ennek az anyagszükségletét, az összeállításának a módját is meg fogom mutatni, hogy egyáltalán hogy kell ezt szén-dioxiddal ellátni, milyen részegységek kellenek hozzá, hogyan kell összerakni. De most még tovább megyünk, és ezt a Kegland Nukatap rozsdamentes acél csapot fel fogom ide szerelni a hűtőnek az ajtajára, hogy a hűtőajtó kinyitása nélkül innen közvetlenül lehessen csapolni. Ez már egy kicsit drágább, de hát mégis mennyivel szofisztikáltabb megoldás. Ebben a videóban azt is megmutatom részletesen, hogy egy ilyen kívülről csapolós megoldáshoz milyen alapanyagok, milyen részegységek szükségesek, és hogy hogyan kell ezt az egészet összerakni, ehhez majd fúrni is kell, azt is megmutatom, hogyan ebben a videóban ez jön. Tartsatok velem! Azt itt a legelején elmondom, hogy később ne kelljen ezzel húzni az időt, hogy egy ilyen rendszer kialakításához minden alapanyag megvásárolható a Hopline sörfőző webshopban, én is onnan szereztem be mindent. A linkjét, ahonnan ti is megtehetitek, hogyha akarjátok, berakom a videó leírásába. Na de akkor nézzük, hogy hogyan is áll össze maga a rendszer. Az egésznek a lelke a szén-dioxid, hiszen szén-dioxid gáz nélkül nem lehet csapolni, hiszen egyrészt a szén-dioxid gáz kell ahhoz, hogy szénsavasítsuk a sört, nyilván beletett cukorral is meg lehet ezt oldani, de sokkal egyszerűbb és sokkal jobban szabályozható egy beállított nyomású szén-dioxid gázzal. De ahhoz, hogy csapolni lehessen, ahhoz viszont mindenképpen szén-dioxid kell, azt nem lehet cukorral megoldani, hiszen maga a szén-dioxid gáz az, ami kinyomja utána a tartályból a csapolás során a sört. Tehát ahhoz, hogy kijöjjön a tartályból, ahhoz mindenképpen kell szén-dioxid. Ezt kétféle módon oldhatod meg, vagy ilyen SodaStream jellegű palackkal, ez például a SodaStar, ez azt hiszem talán a Lidlnek vagy az Aldinak valamelyiknek a saját márkája, ehhez is lehet olyan átalakítót kapni, amivel rámegy az ilyen rendes nyomáscsökkentő reduktor, és akkor onnantól kezdve a további része ugyanaz a rendszernek, de igazából ez egy 40 dekás palack, ebbe meglehetősen kevés gáz fér, az viszonylag hamar kifogy, néhány sör szénsavasítása és palackozása alatt ez kifogy. Szerintem célszerűbb beszerezni egy ilyen 2 kilós palackot, ez nagyon sokkal tovább elég, és akkor ennek mindenféle átalakító nélkül közvetlenül rámegy a csatlakozójára ez a nyomáscsökkentő, amin ugye egyrészt itt mutatja, hogy a palackban 50 bár nyomás van, és a másik órán pedig ezzel a tekerőgombbal lehet állítani, hogy mennyi legyen a palackok, vagy hát a kegek felé menő szén-dioxid nyomás. Nekem itt most olyan 17-8 PSI nyomás van beállítva, a nyomás csökkentőből pedig itt alul jön ki egy csövön, és itt
oldalt, a hűtőnek az oldala át van fúrva. Ezt is a korábbi videóban mutattam, ahol az erjesztőkabint alakítottam ki, hogy fúrtam át. Most ebben nem megyek bele, ezt abban a videóban meg tudjátok nézni. És akkor itt jön be a hűtő oldalán keresztül a széndioxid, és utána a piros gázcsatlakozón keresztül van rá kapcsolva mind a kettő nagy polikegnek a tetejére, méghozzá úgy, hogy itt belül, na erre próbálom mutatni. Itt belül, hol van? Ott van egy ilyen T-elosztó, ahol a bejövő gázt elosztom két részre, hogy mind a két tartályra tudjon jutni. És akkor így a tartályokra rámegy a széndioxid, az bele oldódik a sörbe egyrészt, másrészt itt fölötte, a sör fölötti részt kitöltve egyrészt azt is megakadályozza, hogy az a levegő oxigénjével érintkezzen, hiszen széndioxid van a tartályban levegő helyett a sör fölött, és így a sörnek a megromlását, illetve oxidációját is megakadályozza, és ezen kívül ki is nyomja a sört, ami itt a sárga sör oldalon jön ki. Erre a sárga oldalra van rákötve ez a kis sörcsapoló, ilyen kis kempingcsap, ezt úgy hívják. Ez a legolcsóbb megoldás arra, hogy ilyen csapolási megoldást tudjál csinálni otthonra. Ugye ehhez tulajdonképpen kell a széndioxid tartály, kell megfelelő hosszúságú cső, kell egy bemenő, meg egy kijövő csatlakozó. Maga ez a fej, ami ezeket az apa csatlakozókat tartalmazza, meg ezt a biztonsági szelepet, az jár a 20 literes polikekhez, csak ezeket a rámenő csatlakozókat, a csöveket, a T-elosztót, meg a kis csapot kell megvenni, és akkor tulajdonképpen így ezáltal összehozható egy ilyen rendszer, ami már alkalmas arra, hogy egyrészt széndioxidosítsad a sört, másrészt egy ilyen egyszerű módon lehessen csapolni, de én ezzel nem elégszem meg, ugye, ahogy az előbb mondtam, egy fém csapot fogok tenni ide az ajtóra, hogy ne kelljen mindig nyitogatni a kegerátort, hanem itt az ajtón kívülről is lehessen csapolni. Ez már egy kicsit bonyolultabb dolog, de mutatom, hogy hogyan áll össze. Ide erre a tálcára összeszedtem, hogy mi kell ehhez, megmutatom, hogy milyen alapanyagokat kell beszerezni. Hát először is ugye kell egy valamilyen polikeg. Én azért ilyen polikegeket használok, mert igazából ez a legolcsóbb és a legegyszerűbb és legkönnyebb megoldás, és ráadásul ebből többféle méret is van. Külön már csináltam korábban egy videót, ahol ezt a nagy 20 literes polikeget mutattam be, ebből 2 fér be a hűtőbe. Hogyha egy rendes keglandos ilyen kegerátort veszel, abba 3 belefér, de egy ilyen normál méretű hűtőbe, hát legalábbis abba, amilyen az enyém, ebbe csak 2 fér be belőle. Ezért részben ezért döntöttem úgy, hogy ilyen 8 litereseket is beszerzek, mert ugyanis így átlósan ebből a 8 literesből ide mögé is be fog még férni egy, meg ide ezek elé is be fog még férni egy, úgyhogy így összesen 4 sör fog beférni, 2 darab 20 literes és 2 darab 8 literes, és mivel ez ilyen 3-4 ezer forint egy ilyen darab, ebből nyugodtan lehet venni akárhányat. Én most itt vettem 5-öt, és akkor meg tudom azt csinálni, hogy ugye mondjuk egy normál méretű főzet az olyan 20 liter, az 2 ilyenbe, meg még néhány ilyen literes PET palackba belefér, és akkor meg tudom azt csinálni, hogy ezek ugye van ilyen normál kupaké, ez olyan valójában, mint egy ilyen hatalmas üdítős PET palack, csak olyan anyagból van, olyan dupla anyag, hogy egyáltalán nem ereszti át a gázt, tehát nem akár hosszú hónapok alatt sem ereszti el a széndioxidot, ha így lezárva tartod. Van egy ilyen nagy kupakja, az is olyasmi, mintha egy ilyen üdítős lenne, csak sokkal nagyobb. És az egyiket belerakom a kés sört 2 ilyenbe, az egyiket itt
kívül tudom tárolni lezárva, mindaddig, amíg nem fogy ki a másikat meg bent fogom tartani csapon, és amikor meg kifogy, akkor meg kicserélem a telire, és akkor így ugye, ahogy mondtam, 2 20 literes, meg 2 ilyen 8 literes be fog férni, és így egyszerre 4 féle sört tudok majd csapon tartani, azért az már egy elég jó választék szerintem ahhoz, hogy bármikor tudjon az ember dönteni, hogy melyiket akarja éppen inni. Na, és akkor, hogy még mi kell hozzá, amit most bemutatok, az 1 darab kegnek a beüzemeléséhez kell. Ugye az, amit az előbb mutattam már, a széndioxid palack, meg a reduktor, az a központi nyomáscsökkentő, abból csak 1 kell, az közvetlenül adagolja befelé a hűtőbe a nyomást, ami ezután jön, az mind már az után szükséges. Ugye egyrészt kell megint egy ilyen T-elosztó, amivel megint csak elosztjuk, még leágaztatunk róla még egy ágat, hogy a harmadik kegnek most ugye 2 van beüzemelve, a harmadiknak is legyen széndioxidja. Ezt meg lehetne oldani egy olyan elosztóval is, amit a hűtőnek belül mondjuk a hátuljára fel lehetne csavarozni, és akkor abba közvetlenül belemegy a gáz, és abból közvetlenül le lehet őket ágaztatni, és akkor külön csappal még akár nyitni, zárni, és nekem még ilyenem nincsen. Itt a képen, amit beraktam, láthatod, hogy néz ki. Ez igazából eléggé célszerű, mert tulajdonképpen áganként le lehet vele zárni, ellentétben az ilyen T-elosztóval a széndioxid gáznak az útját, de igazság szerint ezek a csatlakozók is olyanok, hogy amikor lehúzod a kegről, akkor ennek a belsejében van egy szelep, és akkor nem fogja elengedni a gázt, hanem automatikusan egy pillanat alatt lezár, tehát igazából akkor sem fog elszökni a gáz, hogyha lehúzod a gázbemenetet a kegről. De hát mégiscsak célszerűbb, hogyha zárható, sőt, még akár olyan módon is meg lehet oldani, hogy minden egyes leágazásnak, minden egyes kegnek külön nyomásszabályozó ilyen kis órája legyen. Nekem ilyen sincs még, de lehet, hogy a jövőben majd beszerzem. Itt is mutatom a képen, hogy ez milyen. Hogyha ilyet beteszel minden keg elé egyet, akkor ezzel el lehet írni, hogy minden sörnél külön lehet szabályozni a széndioxid nyomást, hiszen a különböző sörtípusoknál különböző szénsavasság lehet az ideális, tehát például én egy búzasört szénsavasabban szeretek, de mondjuk például egy stout az nem igényel olyan nagy mennyiségű oldott széndioxidot. Nekem még ilyen nincs, lehet, hogy a jövőben beszerzem. Most egyelőre a legegyszerűbb módon fogjuk beépíteni, szóval ahogy mondtam, kell egy ilyen T-elosztó, amivel le lehet ágaztatni még egy ágat ennek az újonnan beépítendő kegnek is. Kell hozzá ugye 2 darab ilyen csatlakozó, ugye, ami az egyik, ami a sör oldali, amin kifelé jön a sör, a másik pedig a gáz oldali, amin befelé megy a gáz. Van egy ilyen készlet, amit pedig a 8 literes polikekhez külön kell megvásárolni. Ez tartalmaz, mindjárt mutatom, hogy mit, tartalmaz egy ilyen kupakot, aminek 3 kimenete van. Az egyikre jön a gáz oldali bemenő apacsatlakozó, a másik oldalra jön a sör oldali kimenő apacsatlakozó, a harmadikra pedig jön egy ilyen csatlakozó, amibe ez a biztonsági szelep kerül. Ez azért szükséges, hogy ez egy ilyen, látod, egy ilyen rugós szelep tulajdonképpen, ami el tudja engedni a gáznyomást, hogyha valamilyen meghibásodás során a túl nagy gáznyomás kerülne a kegbe, akkor ez egy bizonyos, ennek a rugónak az erőssége által meghatározott nyomásnál elengedi a túlnyomást, és nem fog felrobbanni a tartály. És akkor ezen kívül tartalmaz még egy ilyen fehér csövet, ez megy majd bele a tartálynak az aljába, és akkor egy ilyen kis szűrőn keresztül ezen a csövön át fog feljönni a tartály aljából a sör, meg még tartalmaz egy ilyen nagyon pici kis
L alakú csatlakozót, amivel majd mutatni fogom, a kimenő söroldali csatlakozóra rá lehet kötni ezt a fehér lefelé menő csövet. Mindezt egy csomagban, egy cikkszám alatt lehet megvenni. Ez a 8 literes, illetve a 4 literes Polykegnek az ilyen, hát nem is tudom, ilyen csatlakozó készlete, amit meg kell hozzá venni. Maga a keg az ilyen, azt hiszem 3500 forint, meg ez is körülbelül olyan nagyságrendileg olyan összeg, tehát egy ilyen 8 literes vagy 4 literes Polykeget, hogyha veszel, akkor egy ilyen készletet kell hozzá venni, és akkor ezzel lehet ugye beintegrálni a rendszerbe. Ezen kívül pedig itt van még ugye ez a csap, amit már az előbb mutattam, ez egy ilyen nagyon jó minőségű rozsdamentes csap, ez a Keglandnak a legjobb minőségű csapja, azt is kell róla tudni, vagy azt is lehet tudni, hogy itt látod, itt van a tetején, ezzel lehet magát a sört csapolni, és itt az oldalán van még egy ilyen kis kallantyú, azzal pedig az áramlást lehet szabályozni, ami azt jelenti, hogy ezzel a kis oldalsó kallantyúval be lehet azt állítani, hogy mennyire legyen habos a sör. Az egyszerűbb és olcsóbb sörcsapok erre nem képesek, és ott csak a sörcsap és a keg közötti csőhosszal tudod valamennyire befolyásolni azt, hogy mennyire legyen habos a sör. Azt szokták mondani, hogy legalább 2 méter hosszú cső kell ahhoz, hogy ne habozzon túl, ne legyen túlzottan habos a sör, de szerintem sokkal egyszerűbb és sokkal kifinomultabb, hogyha olyan csapot veszel, amin magán rajta van ez az áramlás szabályozó, és akkor nem kell feleslegesen hosszú csöveket tekerektetni bent a kegerátorban. Ehhez a sörcsaphoz van egy ilyen, hát ezt külön kell megvenni, van egy ilyen beépítő készlet, ez megy majd keresztül a hűtőnek az ajtaján, és erre az oldalára kell csatlakoztatni a csapot, a másik oldalára pedig a kegből jövő sör oldali csövet, és akkor ez megy keresztül a hűtőnek az ajtaján. Ez nem nagyon olcsó, mert ez az átmenő elem, ez olyan 11-2-3 ezer forint, meg maga a csap is olyan, nem emlékszem pontosan, nézd meg a webshopban a linken, amit beraktam, ez olyan 20 000 körül van, tehát azért ez így már egy sokkal drágább történet, mint ugye, amit az előbb mutattam, az a kis műanyag csapos megoldás. De hát azért, tehát mégiscsak mennyivel szebb lesz. Most nézd meg, szerintem egyszerűen ez a csap, ez gyönyörű. Tehát egyszerűen egy ilyen műtárgy, nagyon szép a kiképzése. Valami tömítés kipottyant belőle. Na, úgy az vissza. És még van egyetlen egy dolog, ami még kell hozzá, az a sörcsapnak a működtetéséhez egy ilyen fogantyú. Itt gyorsan megmutatom, hogy ez hova jön rá. Ugye ide a sörcsapnak a tetejére lehet rászerelni, és akkor ezzel lehet nyitni, meg zárni a csapot. Én ezt az AliExpressről rendeltem, ez az egy dolog volt, amit nem a Hopline-nál vettem. Ez egy ilyen pár száz forintos, ilyen kemény fekete műanyagból van, és hát tulajdonképpen ennyi az anyag szükséglet ahhoz, hogy összerakhassuk a keget, az új keget beszerelhessük, illetve a csapot felszerelhessük, meg hát néhány szerszám. Nem kell hozzá sok minden, én egy akkus fúrót fogok használni, egy fúrószárral, meg aztán egy ilyen lépcsős fúrót, amivel ki tudjuk fúrni 22 mm átmérőben előről, meg hátulról is a hűtőnek az ajtaját, ugyanis 22 mm-es ez az átmenő elem, és ennek kell megcsinálni a helyet. És hát úgy akarom elhelyezni a csapot, hogy itt a kegek tetejeinek a szintje fölött legyen, hogy amikor becsukom az ajtót, akkor itt ne nyomódjanak majd neki a csövek, meg ilyesmi, hanem valahol itt, körülbelül itt ezek fölötti magasságban legyen. Egyébként ez a
8 literes kegezlet jóval alacsonyabb, mint a 20 literes, szóval ilyen szempontból nem lesz gond. Ezt most éppenséggel beszerelhetem ide középre, és akkor ide mellé majd még tudok másikakat is elhelyezni, úgyhogy akkor a feladatunk az, hogy első körben itt körülbelül középen és ennek a magasságában ezzel a vékony fúróval átküldöm, és akkor ez már meg fogja majd vezetni a lépcsős fúrót. A lépcsős fúrókkal vigyázni kell, mert hát ugye túl tud szaladni, a 22 mm-ig akarunk fúrni, úgyhogy óvatosan, inkább több nekifutással kell kifúrni vele a furatot, nehogy aztán túl nagy legyen. És itt, mivel ugye a lépcsős fúró az így hegyes, itt belül középen nem fúrta ki olyan teljes szélességben, ezért ezzel a kis fúrószárral így körbe, úgymond így legyalulom ugyanilyen szélességbe ezt a töltő purhab réteget. Na, ki is porszívóztam a lyukat, és akkor ez úgy néz ki ez az átmenő elem, hogy itt a hátulján van egy ilyen nagy bronzanya. Nagyon szépen, tökéletes módon kiképzett rozsdamentes acél az egész, nagyon jó minőségű. Itt az elején pedig egy ilyen műanyag gallér van, ami tulajdonképpen ide illeszkedni fog, és eltakarja ezt a kifúrt lyuknak a nem tökéletességét. És akkor így át kell küldeni a lyukon, és hátul pedig rá kell csavarni ezt az anyát. Látod, hogy nem olyan nagyon sok áll ki belőle, azt hiszem, hogy ez egy 7, ha jól emlékszem, 7 centi hosszúságú, vagy hát ilyen szélességű hűtőajtókhoz alkalmas ez az átvezető elem. És hát nyilván arra figyelni kell, hogy mérsékelten kell ezt meghúzni, hiszen egy műanyag burkolatú hűtőajtóba szereljük be. Most jön rá kívülről a csap, méghozzá úgy, hogy ennek itt, hát ott van egy ilyen szabadon forgó gyűrűje, ezen belül pedig itt van egy ilyen fekete tömítés, az elvileg ide jól rá fog tömíteni, remélhetőleg. És akkor ezt így meg kell húzni. Itt vannak ezen a gyűrűn ilyen lyukak, és akkor abba valami vékony csavarhúzót, vagy valami eszközt beletéve ezt így szorosan meg lehet húzni. Most jön ez, ami az átvezető idomnak ide a hátsó részére megy. Ez egy olyan csatlakozó, amibe majd a keg felől jövő söroldali cső ilyen gyors csatlakozós módon bele tud menni, és ennek ilyen gumitömítése is van, és ez ide ennek a hátuljára jön rá. Mivel műanyagból van, ezért nem szabad agyon húzni, de azért meg kell húzni annyira, hogy biztos az a gumi tömítése megfelelően tömítsen.
Na és most, hogy fent van a csap, most jönnek a belső oldali dolgok, amit nem mutattam még az előbb, hogy még kell hozzá, az ilyen merevfalú műanyag cső. Ugye az összes cső, a széndioxid, meg a sör is ilyen csöveken megy, ezt ilyen, nem is tudom hány méteres, 12 méteres tekercsben lehet kapni, meg lehet, hogy méterre is, de én egy egész tekercset szereztem be, mert itt azért fogy, hogyha az ember magának csinál ilyen rendszert. A lényeg, hogy itt ezt a bejövő széndioxid csövet ezt el kell vágni, ezt a TL-osztót bele kell tenni, és akkor erről leágaztatni egy csövet, ami rá fog menni az új, a harmadik berakott polikegre. Ahhoz viszont, hogy ezt a csövet elvághassam, ahhoz először lent a széndioxid tartálynak a főcsapját el kell zárni, másrészt itt a meglévő kegekről le kell húzni a bemenő gáz csatlakozót, mert különben a kegekből is kijönne a rányomott csatlakozón keresztül a széndioxid, így meg, hogyha lehúzom a csatlakozót, így, ahogy mondtam, ugye ezeknek a csatlakozóknak a belsejében van egy szelep, amikor, hogyha nincs rányomva az apára, akkor az lezár, és olyankor nem jön ki belőle a gáz, úgyhogy elzárom a palackot, ezeket lehúzom, és aztán ezt betoldjuk. Na, lent már elzártam a gázt. Ez olyan, ezek a csatlakozók, hogy így van egy ilyen karimája, azt így fel kell húzni, és akkor így lejön. Ez is. És akkor most itt van ez a bejövő cső. Ezt mondjuk itt elvágjuk. Most van benne nyomás. Az most kijön. De csak annyi, ugye, amennyi a csőbe magába volt, hiszen a palackból most nincs utánpótlás, és ezek nagyon jók, ezek az ilyen gyors csatlakozós dolgok, mert olyan, hogyha egyszerűen csak így bele dugod a csövet. Ja, hát arra nagyon kell figyelni ezeknél a csöveknél, illetve csatlakozóknál, hogy háromféle külső átmérőjű ilyen cső létezik, és én ez azt hiszem a 8 mm-es külső átmérőjű, az a lényeg, hogy mindig a megfelelő csőátmérőhöz való csatlakozókat vegyél, mert különben nem fognak passzolni egymáshoz. Tehát így egyszerűen csak így teljesen bele kell dugni, így, aztán így visszahúzni, és akkor innentől kezdve ez teljesen gáztömören csatlakozik. Ide, hol van a másik vége? Itt van a másik vége, azt is becsatlakoztatjuk. Úgy. És most még ugye ebből kell vágnunk egy megfelelő hosszúságú darabot, ami a harmadik, az új tartályra fogja rávinni a széndioxid gázt, hiszen ez a széndioxid bejövő cső, amiben most csináltunk egy ilyen elágazást. Közben így gyorsan összerakom a kegre rámenő kupakot, hogy behelyezzük a helyére a hűtőbe, hogy láthassuk, hogy milyen hosszú csövet kell vágni a rámenő oldalra. It's a little place, outskirts of town. We get together, the sun goes down. Ennek a csőnek a végére pedig rá kell tenni ezt a szűrőt, ami majd megakadályozza, hogy a nagyon darabos szennyeződést felszívjuk az aljáról. De előbb meg kell nézni, hogy milyen hosszú csőre van szükségünk. Ugye valószínűleg ennek a csőnek nincs szükségünk a teljes hosszára. Ezt kicsit én levágok belőle, ha nem is sokat. Így.
látod? Így szuperül leér az aljára, de körülbelül az aljától egy olyan, a legaljától egy olyan 2-2,5 centire lesz a csőnek a vége, tehát így a legaljára leült élesztő meg egyéb maradék nem fog feljönni, és akkor ez így össze van állítva. Erre az oldalra ugye rámegy a gáz, az itt fölülről fogja nyomni a sört, egyrészt beleoldódik, másrészt pedig ugye a sört kinyomja a tartályból. A söroldali csatlakozóra ráraktuk ezt a csövet a szűrővel, ezen innen alulról fogja tudni mindig adagolni, felszívni a sört. Na, és akkor most van az, hogy ide beállítom az összeállított keget, itt pont elfér, és akkor ide, nem tudom mennyire látszik, hogy ugye itt alakítottuk ki ezt az elágazást, ide erre a pirosra kell rájönnie, tehát valójában oda nem kell egy hosszú cső darab, egy fél méteres darabot vágunk. Mondjuk, az onnan biztos elér idáig, az a jó ebbe a csőbe, hogy ilyen egy éles késsel könnyedén vágható. Így, ugye az egyik végére rájön ez a csatlakozó. A másik vége pedig ide belemegy ebbe, amit az előbb csináltunk. Így. És akkor ez már ide mehet is rá. Ilyenkor érdemes mindig egy kis szilikonzsírt használni, hogy könnyebben, itt van egy ilyen gumigyűrű, hogy ha azt megkenjük egy nagyon kicsi leheletnyi szilikonzsírral, akkor könnyebben csúsznak egymásba ezek a csatlakozók, biztos, hogy nem fog felgyűrődni ez a gumigyűrű, nem kell erőltetni, hanem könnyedén rácsusszan. És akkor innentől kezdve tulajdonképpen meg is vagyunk, a többire is vissza lehet rakni a széndioxidot, rá van kötve ez is a nyomásra, és akkor még szükségünk van még egy csődarabra, amivel pedig ezt a csatlakozót, ezt a végződést össze tudjuk kötni itt az ajtóba beszerelt csatlakozóval, hiszen ugye ez a kivezetése a sörnek. Ide olyan hosszú csövet kell vágni, ami az nyitott ajtónál is elér innen a csatlakozótól idáig, és nem rántja ki a keget a helyéről. Na akkor még egyszer előről a rendszert, ugye innen indulunk a széndioxid palacktól, ahol a beállított nyomás megy a reduktorból ezen a csövön keresztül itt a hűtőbe be, ezen a csövön. Erre a bejövő csőre csináltunk egy ilyen elosztót, és akkor így ugye a hűtőben lévő mindhárom kegre rá tudjuk vezetni a széndioxidot, és a két nagy kegből most a kimeneti oldalon egy-egy ilyen kis műanyag csapon lehet csapolni, az új kegbe pedig ugye itt megy be a széndioxid, és a kimeneti oldalát pedig rákötöttük ide az ajtóba újonnan beszerelt csapra. Azonban, mivel most ez az új keg még üres, ugye így most a csapolást az új csapon nem tudnám megmutatni, úgyhogy egy kicsit átvariálom a rendszert, és mondjuk, mivel
abban a hátul lévő stoutban van a legtöbb, ezért annak a kimenő oldalát fogom rákötni ide az ajtóban lévő csapra. Ezt a csővégződést ahhoz is elég hosszú lehetett, hogy bármelyikhez elérjen, tehát igazából ezt bármelyik keggel lehet majd használni ezt a csapot, azt pedig ide ráteszem ennek a kimeneti oldalára, és akkor ide bele is jött a csőbe már valamennyi a sörből. Ahogy mondtam, ezen a csapon itt lehet állítani a habosságot tulajdonképpen ezzel az oldalsó tekerentyűvel. Nem használtam még sose ilyen csapot, úgyhogy fogalmam sincs, hogy hova kell állítani, ezért most közepes állásba állítottam, és megnézzük, hogy mi történik. Hát nagyon habos. Itt belül a cső megtelt, nem ereszt sehol. Ezzel a beállítással meg majd még el kell játszadoznom, de igazság szerint a beszerelés ennyi. Remélem, hogy hasznos volt a számotokra, remélem, hogy tudtam segíteni, hogyha otthonra egy ilyen kegerátort, tehát nem csak hűteni, hanem csapolni és alkalmas hűtő megoldást szeretnétek. Az alapokat megmutattam, a jövőben meg valószínűleg majd még én is továbbfejlesztem a sajátomat, például azzal, amit említettem, hogy külön lehessen az egyes kegekre rámenő gáznyomást szabályozni, mert például ahhoz, hogy a búza elég bubis tudjon lenni, ahhoz túl nagy gáznyomást kellett beállítanom, ami már a stout számára túl nagy, részben azért is ilyen nagyon habos. De egyébként nézd meg, ez egy Year Stout, hopline-os receptcsomagból készült, és nézd meg milyen, hát egyrészt azt nem tudom megmutatni, hogy mennyire tökéletes csokolád és az illata, de nézd meg, olyan a habja, mintha szinte ilyen nitrós lenne. Szerintem még ennyi lenne talán a dobozos Guinnessnek sem. Szép a hangja, a habja, nagyon jó lett ez a sör. Na, szóval a lényeg, hogy remélem hasznos volt ez a videó is a számotokra, hogyha igen, kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert sörfőző videókból is még nagyon sok van tervben. Úgyhogy találkozunk legközelebb. Sziasztok!